A zarándokok is itt tisztulnak meg. Kancsipurán messzeföldön híres a szőtteseiről is. A Pallava, Csola és Panja dinasztiák korában, hosszú éveken át, amikor a város Tamil Nadu állam fővárosa volt, a takácsok voltak a legfoglalkoztatottabb cél a környéken. Ők öltöztették az egész királyi családot. A kancsipurani textil egyik legfontosabb jellemzője a különleges festési eljárás. Régebben úgy hitték, hogy az itt folyó Palá folyam vize teszi különlegessé a textíliát. A gyártás természetesen ma már modern eljárásokkal folyik, de az itteni kézművesek javarésze még mindig az egykori híres takácsok leszármazottja. A kancsipurani szárikat és sálakat világszerte a legelőkelőbb boltokban árulják. A legértékesebbek a nyers selyemből készült darabok. Ez tulajdonképpen meglepő dolog, hiszen ebben a műhelyben például alig 50 éve dolgoznak selyemmel. Bár a selyem viszonylag új anyagnak számít, a kézművesek ugyanolyan műgonddal szövik, mint elődeik a királyi udvar számára készült kelméket. Mi van, Bambi? Igen. A városba látogatókat nem csupán a szépek hozzák ide, hanem a rengeteg textiláló forgalmazó üzlet is. A textilipar ma is a város egyik legjövedelmezőbb tevékenysége. Ne lögd le, Bungee-t. A 8.-9. század idején Kancsipurán volt India déli részének központja. Az egykori Vizsnyi művészeti, irodalmi és kulturális központ régi pompáját ma már csupán a templomok és a szövetségi